Na, Mancus, van kedved beszélgetni? Hogy vagy? Igen! Na, nem mondod. Jól van. Mi a véleményed a pórászfegyelemről? Aha, szerintem is hülyeség. Igen, köszi. Oké. És a büntetésről? Csak ennyi? Ezt eléggé röviden summáztam. Igen? Van még valami? Jól van. És a büntetés? Mit gondolsz a büntetésre? Igen. Ez tök jogos. Ja, igen. Szerintem is tök hülyeség. Tanítsunk, ne büntessünk, ugye? Igen, tök igaz. Jól van. Mi a véleményed a balanszt kutya iskolákról? Jónak tartod őket? Nem? Miért nem? Aha, ez egy nagyon jó szempont. Igen, igazad van. Így. Szerintem is. Amúgy én hoztam a véleményet. Oké. És egyébként szeretsz beleugatni a dolgokba? Igen? Nem hallatszik. Jól van. Köszi szépen. Na, Mancus, utolsó kérdés. Hogy énekel egy blues énekes? Így? Így? Jól van, köszi szépen az interjút. Jó sétát!